magához az állatokat, lehet is hallani. Azért lehet egyébként ilyen jól hallani a csörgőt, mert a víz 4,5-szer gyorsabban vezeti a hangot, víz a levegőt. Na és itt láthatni is lehet, hogy értelmet nyertek a kockakövet, tehát ez egy parkolópálya, van belőlük kirakva, az egyik gömbi nőstény példány, aki a tömegítőhöz közelebb fekszik, a másik helye, egy fiatal hím példány. Jelenleg ők a legnagyobb